A Vintage Beauty-ban immáron 13 éve havonta 500-600 arckezelést végzünk. Ennek a tapasztalata az, hogy aki savakat, retinolt vagy csak kizárólag olajokat alkalmaz, annak előbb-utóbb a bőre elvékonyodik. Ez felismerhető abban, hogy a tapintata pergament vékonyságú, és az erek szinte áttetszenek a bőrön. Egy idő után ezek a bőrök nálunk megjelennek és segítséget kérnek, mert rendkívül érzékenyítetté válnak. Ilyenkor volumenizálni szükséges a bőrt, ami semmi mással nem lehetséges, csak emulziós termékekkel, ami azt jelenti, hogy olajat és vizet egyaránt kell, hogy tartalmazzanak. Érdemi hatanyagokra van szükség, tehát a desztillált víz itt nem segít, ennél sokkal markánsabb hatanyagok szükségesek. Vannak bizonyos peptidtípusok, hialuronsav, kollagén és kollagén indukciót indukáló anyagok, amelyek képesek arra, hogy volumenizálják a bőrt.